Salutare! Eu sunt Gabi, iar în episodul de astăzi vă voi arăta ce am descoperit în pădurile din zona localității Băile Tușnad, unde celebrul fotograf de natură Mate Bențe a construit un observator de urși de ultimă generație. Am stat o zi și o noapte la observator și am aflat mai multe despre urși și despre beneficiile economice și educaționale pe care aceștia le aduc prin ecoturism de la administratorul observatorului, János Szín. Szín Jánosnak hívnak, Magyarországról érkeztem. Azért jöttem ide, hogy Máté Bencével közösen egy medvelest hozzunk létre, tehát nem is egyet szeretnénk, hanem egy medveles komplexumot, ahol fotóturistákat szeretnénk fogadni. Korábban én Magyarországon vadásztam, és 20 éven keresztül vadásztam, sőt az egész világot jártam, mindenfele jártam. 10 éve már nem vadászok. Jobban élvezem nézni az állatokat azóta, és fotózni. Máté Bence az én társam, a világ egyik legjobb természetfotósa, de talán a világ legjobb lesépítője. Ő erre szakosodott, leseket épít szerte a világban mindenfele. Ő forradalmasította egyébként a detektív tükrön való fotózást. Ezelőtt 10-11 évvel senki nem használta a detektív tükröt fotózásra. Kis lessátakból fotóztak az emberek, kucorogva, alig kilátva, így még mint egy óriási panoráma. Ugye az állat nem lát bennünket kívülről, tükröt lát. Belülről mi átlátunk rajta, mint egy üvegen. Több mint 100 helyszínt megnézett Bence, mire megtaláltuk ezt a rétet, ami az egyik legjobb, amit láttunk eddig. Hosszú-hosszú munka, fotós szempontból megtalálni a jó helyet. A medveles szempontjából, ha csak turistáknak szeretnénk megmutatni, nagyon egyszerű, bárhova csinálhatnál, ugye medve mindenütt van az erdőben. Itt nagyon fontos az, hogy a fotósoknak is megfelelő legyen a helyszín, azt nagyon nehéz olyat kiválasztani. Fotósokat elhozni és a fotósoknak a vadállatokat megmutatni, akár a medvét megmutatni, az egy nagyon komoly bevételi forrás lehet a vadásztársaságoknak, olyannyira, hogy akár meghaladhatja az eddigi bevételeiket is. Meg kell nézni egyéb másik országokat, ahol ez már működik, akár a finn példát tudnám említeni, ahol nagyon sok medveles van, és nagyon komoly bevételt hoz a vállalkozóknak, ezáltal adóbevételt az államnak is a medvefotóztatás. Érdemes lenne a vadásztársaságoknak e felé nyitni. Nem nagy beruházással komoly bevételekre lehetne szert tenni. Mi alapvetően nem csak a turistákkal, illetve nem a turistákkal, hanem a fotóturistákkal szeretnénk foglalkozni, és reméljük, hogy 1-2 éven belül föl fogjuk tudni építeni azt a végleges lest, ami megfelel a fotóturistáknak. Márciustól kezdve, hogy elkezdtünk etetni, nagyon-nagyon sok medve jött. Én egyszerre volt, hogy láttam 8 medvét itt a les előtt. És hát azért egy nap 10-15 medve megfordul. Itt a tavaszi, koranyári időszakban szinte 24 órában itt vannak a les előtt a medvék. Aztán ahogy közeleg a nyár és az ősz egyre kevesebb, 20 turista elfér a lesbe egyszerre. Az egész évet tekintve annyi bevételre tudunk szert tenni, hogy fönn tudjuk tartani ezt a rendszert. Reméljük, hogy évről évre ez fejlődni is fog. Jobb lesz az embereknek is, ha megismerik a medvét, úgy gondolom. Ha ők is tudni fogják, hogy lehet vele együtt élni. Másrészt az embereknek még azért lehet jól, mert mi szeretnénk Tusnádfürdőnek segíteni azzal, hogy a bejáró medvék számát redukálni szeretnénk, hogy ne járjon be annyi medve Tusnádfürdőre. Naponta sok-sok medve bejár Tusnádfürdőre a kukákból élelmet keresni, és ezekkel a úgynevezett elterelő etetésekkel, amit mi is csinálunk például, lehet redukálni a számát a bejáró medvéknek, hiszen ha itt is megtalálja a megfelelő táplálékot, megfelelő mennyiségben könnyen meg tudja szerezni a táplálékot, akkor nem fog bemenni az emberek közé. Observatoarele de urși sunt tot mai comune în România, dar pentru a fi o practică sustenabilă, trebuie ținut cont de câteva aspecte esențiale. Colegul nostru, Cristian Remus Pap, ecolog și specialist în carnivore mari, ne oferă detalii. Observatoarele de urși, într-adevăr, pot să schimbe cumva comportamentul animalelor. Sigur, poate fi o alternativă, în special la ceea ce înseamnă vânătoare. Practic, photoshooting-ul se practică în cele mai multe țări dezvoltate. Și acest wildlife watching și bird watching poate fi până la urmă și o componentă de dezvoltare comunitară și poate contribui și la economia locală. În primul rând, contactul ar trebui să fie minim între om și ceea ce înseamnă activitatea omului și locul în care urmează să vină urșii. Hrana, de exemplu, ar trebui amplasată cu mult înainte de lăsarea întunericului, să nu se facă gălăgie în momentul în care turiștii văd ursul că se apropie. Ar trebui eliminate orice surse de mirosuri artificiale. Observatorul ar trebui foarte bine izolate și din acest punct de vedere. Și la părăsirea observatorului, de exemplu, iar să existe un impact cât mai mic, prezența omului să fie
foarte puțin resimțită de către urs. Habituarea care se poate instala după o hrănire repetată și pe termen lung a urșilor, se poate ajunge mai departe la conflicte cu comunitatea și asta în special dacă acele observatoare sunt amplasate în apropierea localităților. Eu sunt Gabi și dacă vă place ce ați văzut, nu uitați să dați subscribe la canalul nostru de YouTube și like la pagina noastră de Facebook WWF România. Dacă doriți să-i ajutați pe micuții aflați în grija noastră, o puteți face prin linkul de aici. Ne vedem peste 2 săptămâni.